Üdvözlök mindenkit! Szabó Györke Zsombor vagyok, az Igentesség Mozgalom munkatársa. Jelen amatőr felvételt a fürdőküldő utalványunk sorsolásának a hitelesítésére készítjük. Első lépésben görgessük gyorsan végig a résztvevők e-mail címeit. Amint láthatjuk, ezek mellett egy-egy sorszámot helyeztünk el, amely később a résztvevők azonosítását könnyíti meg. A sorsolás folyamán sorrendben a Zsoben Bistro 2 vígazdíját, a kerekdombi lovaglást, majd a 3 napos hajdúszoboszlói wellness kirándulást, illetve a 8 napos görögországi pihenőutat ítéljük oda. 737 résztvevőnk van tehát, ezek közül az egyik legnépszerűbb internetes számgeneráló a random.org segítségével döntünk. Az első számunk a 618-as. A Szabó Enikő 68 yahoo.com cím tulajdonosa. Van még egy Zsoben Bistros vígazdíjunk, az 50 lejes fogyasztási utalványa 459-es résztvevőhöz megy. Ez a cím pedig a Mekker alulvonás mark@yahoo.com. A kerekdombi lovaglás a 432-es résztvevőhöz poroszkál. A 432-es számú résztvevőnk a lőrinc.szabolcs@yahoo.com címmel regisztrált a játékba. A 3 napos hajdúszoboszlói wellness kirándulás sorsolása a 322-es számot dobta ki. A hozzátartozó e-mail cím pedig a j_saroltak@yahoo.com. A 8 napos görögországi pihenőút a 208-as résztvevői, illetve a párjáé. Ő pedig az nc_alulvonás 221190 e-mail címmel jelentkezett be a játékba. A Bábes-Bolyai Tudományegyetem szociológia tanszéke, a Kolozsvári Magyar Diákszövetség, illetve az Igentesség Mozgalom részéről gratulálunk a szerencséseknek, őket majd külön levélben is megkeressük, és a nyereményüket az érvényes diákigazolványuk felmutatásával kaphatják meg.